Szevasztok! Megint killerezni fogok, vagy Survive the killerezni egy kis változással, és itt én egyből szavazok. Most nem erre. Most egy kis változással fogok játszani. Most fogok egyik barátommal menni köröket. Remélem időben be tud lépni. Aha. Belépett. És akkor mostan tehát most vele fogok játszani. És de szuper, hogy egymás mellé spawnoltunk. Van egy búvóhely, amit nagyon jó gyűjtögetek picit, majd ezt is gyors felszedem. És akkor itt de föl lehet ugrani. Na, és nekem sikerült. Szegény. Aha, mások is sikerült. Van itt őt megvárom. Vagy nem. Aha, tudtam, hogy mások nem próbálkozni. Gyerünk! Na, ó, van egy sebesült, mi? Íííí! Ezek nagyon közel vannak. A rák. Íííí! Ej! Ej. Jó, sikerült. Most pedig itt vagyunk. És erre van valami jó? Nincs. És most itt fogunk kempelni. Ja, úgy látszik. Ha. Morék. Lemennék gyűjtögetni. Lemegyek gyűjtögetni. Maradj fönt, Léci. Maradj fönt. Ne gyere most, Léci, mert... Na, ez bak sárga szutymákba. Lakadtam vele. Ajjajjaj. Na, jó. Sikerült. Nekem sikerült. Jaj. Szegény nem tudsz felugrani. Jó, sikerült. És én innen fogok kukucskálni. 2 perc múlva kinyílnak az ajtók. Rendben van. És első alkalom, hogy én így játszok valakivel. 2 kört játszunk, és utána vége lesz a videónak. Mert annyi fér bele egy videóba, és közben én járkálok, meg unatkozok. Kinyílnak az ajtók mindjárt. Közben még követem őt. Jövök utánad. Itt vagyok. És akkor megnézzük, hogy ő hova spawnolt. Nevét természetesen kicenzúrázom. Nem akarok senkit megbántani. Hát nem tudom, hogy hol van a háza. Na, most jutott ki, de neki a nevét még mindig kicenzúrázom. Nem vagyok köcsög. Szavazni kell, Deadmans. Hogyha vele vagyok, vagyis hát, hogy vele játszok, akkor arra a Space Labre szoktunk általában szavazni, mert ott van egy nagyon jó hely, de mondjuk Deadmansbe is. Szóval, ja. Nézzük, ki lesz. És... én? Yeah! Niki Mikol. Úgy szoktuk, hogy egymást nem öljük meg. Ő megöl mindenkit, kivéve engem, hogyha játszunk, mert
De ő abszolút mindenkit, de hogyha viszont engem bejelöl valaki, csak így random barátnak, akkor én őt nem ölöm meg. És the killer is here. Szia, gyere! Rip, sajnálom. Szia! Téged nem öllek. Szia, gyerek! De rossz vagy, gyere ide. Láttalak. Lol. Ne. Ide jössz, gyerek. Jó. Ja, és ő amúgy senkinek nem szokott segíteni. Mert ő ilyen. Mert hogy hadd dögöljön csak meg. Az a gyerek, aki éppen sérülve van. Na, gyere ide. Hogy már meg? Most na. Sebződj már. Jó, lol. Egy HP-ja van. Fölmenti? Jó. Meghalt valaki. Na gyere már ide. Te. Nyomorult! Ja! Hogy nem tudom már egy jó ideje elkapni. Végre! Bakker. Na most pedig keresgélünk egy gyerekeket. Ne Ott a gyerek, látom. Te húzod a csíkot, mi? Hatalmasra veszted el. No. Szia. De. Ó, te szerencsétlen. Hogy tudsz te menekülni? Közben bejött a nagymamám, mert most éppen süggel a Gomez szülinapja van. Ma van, igen, szeptember 14-én. És ezért őt ünnepeljük. Hogy? Rohagy meg! Te büdös csicska! Na végre! Köszönöm, hogy meghaltál. Megint láttam amikor. Végre! Ember! Most sem ölöm meg őt. Vagy a barátom, igen. Gyere ide, most már köszönöm. És akkor ez lett volna itt az utolsó kör. És megöltem 3 embert, nice. Én köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és megnéztétek ezt a csodás videót. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel és lájkoljátok, és én Cobra 21 voltam, legyen további szép napotok. Sziasztok!